Élet egy nagyvárosban, vagy a város mellett? Miért jó az egyik, és miért jó a másik? Sziasztok! Petra vagyok, és ez az Easy Hungarian magazin. Ebben a videóban arról mesélek, hogy miért költöznek el az emberek Budapestről, és később miért költöznek vissza a városba. Ezt a szöveget az Easy Hungarian magazinban is elolvashatod. Nézd meg a patreon.com/Easy Hungarian oldalt, és legyél te is magazinolvasó. Mielőtt a témáról beszélek, itt van néhány kérdés. Miközben hallgatod a szöveget, próbálj meg válaszolni ezekre a kérdésekre. Az első kérdés. Miért jobb egy kisvárosban vagy egy faluban élni az emberek szerint? Következő. Mi a probléma a közlekedéssel, ha Budapest mellett élünk? Következő. Miért kell a gyerekeket Budapestre vinni minden nap? És a következő kérdés. Mi hiányzik a Budapest melletti kisvárosokból vagy falvakból? És most lássuk a szöveget. Élet a városban és a város mellett. A modern ember mindig városban akart élni, vagy nem? Budapesten körülbelül 20 évvel ezelőtt kezdődött az a trend, hogy egyre több család költözött Budapest melletti kisvárosokba vagy falvakba. Azt gondolták, sokkal jobb a gyerekeknek, ha nem a nagyvárosban nőnek fel, egy lakásban, hanem családi házban. Egy kisebb városban, vagy egy faluban nyugodtabb és csendesebb az élet, több a zöld, és az ingatlanok is olcsóbbak. Az utóbbi években azonban egyre több család költözik vissza a városba. Mi ennek az oka? Sokan nem azt kapták, mint amire számítottak. Az egyik legnagyobb probléma az ingázás és a közlekedés. Persze mindenki tudja, hogy ha kiköltözik a városból, akkor minden nap sok időt kell majd a dugóban ülnie, de teljesen más ezt tényleg tapasztalni és átélni. Ráadásul egyre több az autó az utakon, így egyre nagyobbak a dugók is, és általában a tömegközlekedés sem megoldás. Sokan otthonról dolgoznak, vagy rugalmas munkaidőben, így nem kell minden nap bemenniük a városba. A gyerekeket azonban minden nap vinni kell iskolába, óvodába, és gyakran Budapestre, mert a Budapest melletti településeken általában nincs elég hely az intézményekben. Mivel minden iskolában körülbelül ugyanakkor kezdődik a tanítás, 7:45-8-kor vagy 8-kor, ezért ebben az időszakban tényleg óriási dugók vannak a városba vezető utakon minden nap. Nem csak az iskolák miatt kell autóba ülni és Budapestre utazni. A Budapest melletti kisvárosokban vagy falvakban gyakran nincs orvos, nincsenek boltok, nincs színház vagy mozi. Az elmúlt néhány évben egyre nagyobb probléma a vízhiány is. Így a Budapest mellett élők a nyugodt, csendes, vidéki élet helyett ugyanolyan stresszes életet élnek, mint a nagyvárosban. Nem kapják meg azt az ideális életet, amit elképzeltek, ezért dönt úgy egyre több család,
hogy visszaköltözik a nagyvárosba. Értetted a szöveget? Nézzük a kérdéseket még egyszer, és a válaszokat is. Miért jobb egy kisvárosban vagy egy faluban élni az emberek szerint? A gyerekeknek jobb, ha nem egy lakásban nőnek fel a nagyvárosban, hanem családi házban, és egy kisebb városban vagy egy faluban nyugodtabb az élet, csendesebb, több a zöld, és olcsóbbak az ingatlanok. Mi a probléma a közlekedéssel, ha Budapest mellett élünk? Sok időt kell a dugóban ülni, egyre több az autó, és ezért egyre nagyobbak a dugók. Miért kell a gyerekeket Budapestre vinni minden nap? Iskolába és óvodába kell vinni őket, és a Budapest melletti városokban vagy falvakban általában nincs elég hely az intézményekben. Mi hiányzik a Budapest melletti kisvárosokból vagy falvakból? Gyakran nincs orvos, nincsenek boltok, nincs színház vagy mozi, és mostanában egyre nagyobb probléma a vízhiány is. Ez volt a szöveg, ezek voltak a kérdések és a válaszok. És te mit gondolsz? Szerinted jobb egy nagyvárosban élni, vagy kényelmesebb az élet, ha egy faluban vagy egy kisvárosban élsz? Írj kommentet. És ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, és ha szeretnél több videót, akkor gyere és legyél magazinolvasó. A linket megtalálod a leírásban. Jó tanulást kívánok, sziasztok!